Sziasztok! Ebben a videóban a kedvenc kisprintekkel ellátott champion mezeimet fogom bemutatni nektek. Dőljetek hátra, és vegyük sorra együtt ezt a néhány hamisítatlan vintage szépséget. Sacramento Kings, Doug Christie. Imádtam a 2001-es Sacramento teljes csapatát, de valamiért Doug Christie volt az egyik titkos favoritom a maga csendes gyilkos jellemével. Mivel nem volt a legláthatóbb nevek között, elég kevés darabot gyárthattak belőle, ennek köszönhetően pedig igencsak ritkán tűnik fel ez a mez, amit nekem hibátlan, újszerű állapotban sikerült bemákolnom. Toronto Raptors, Tracy McGrady. Hatalmas alap és örök klasszikus mez design. Nem is tudom elképzelni, hogy akad olyan, aki ne akarna a szekrénybe egyet. Damon Stoudemire, Marcus Camby meze ugyan húzós árakon, de elég sűrűn felbukkan online, viszont a Vince Carter és McGrady verziók kb. Szent Grál státuszba emelkednek a ritkoságuk miatt. Mivel számomra a rookie McGrady volt a legszimpatikusabb McGrady, nem volt kérdés, hogy keselyűkén csapok le, amikor feltűnt ez a mez. Chicago Bulls, Steve Kerr. A Jordan era Bullsának vajkezű shootere, napjainkban pedig a siker-sikerre halmozó Golden State edzője. Személy szerint megveszek azokért a mezekért, amik nem jönnek szembe minden sarkon, mert nem egy franchise player nevét viselik a hátukon, hanem egy értékes kiegészítő emberét. Ez a mez tipikusan ilyen, és mint a 90-es évek Bullsának legtöbb csodajátékosának meze, ez is nagyon nehezen levadázható. Nem is engedném ki a karmaim közül. San Antonio Spurs, Dennis Rodman. Konkrétan az egyik kedvenc mezem az összes közülemmel valaha találkoztam. Imádom viselni, és mondanat lehetett fogadni velem, amikor először sikerült megszereznem egy Rodman Spurs mezt. A féreg extrém ényének születése és felemelkedésének kezdete egyenesen abból az időből, amikor még Madonnával az oldalán nézte otthonról a tévében a saját playoff meccsüket. Nem csoda, hogy a Spurs két év kellemetlenkedés után a Bullsba postázta, a többi pedig már történelem. Ha megnézted, köszi, ha megosztod és feliratkozol, akkor pacsi, legközelebb ugyanitt találkozunk, addig is, sziasztok!